Pasa cuando quieras. Vamos a hacer varias tomas. Szeretnék bemutatkozni. Legelőször Tihanyi Zeisler Lajos vagyok. A Katrin Zeislernek az édesapja. Meg akarom köszönni nektek és a Fekete Péternek, az igazgató úrnak, hogy meghívták az én kislányomat Pestre, hogy ott legyen ezen az ünnepélyen. Nagyon örültem neki, és nagyon megtisztelve éreztem magamat. Kérem szépen köszönjük innen Amerikából, még mindig a Tihanyi cirkuszból, természetesen nincs itten mostan, hanem Közép-Amerikában dolgozik, de mink itt vagyunk Amerikában, itt élünk, de emlékezünk a barátokról és munkatársakról, akik velünk dolgoztak együtt. Krisztóffal, az ő művészi tudományával, zsonglőrözött nagy szuccessóval, az emberek nagyon-nagyon oda voltak a szép előadásáról. És természetesen az édesapját én ismertem, és ők barátok voltak édesapámmal. Sajnos mind a ketten már ott fönt nézik a cirkuszvilágot, mind a ketten egész biztosan, hogy cirkuszt csinálnak ott fönt az égben szintén. Én köszönöm szépen a meghívást az én kislányomnak, aki annyira szereti a cirkusz dolgokat és az előadást és mindent, ami a cirkusszal együtt jön. Természetesen meg kell köszönjem a hölgyeknek, Tünde kerülőnek és Emde Joe-nak, hogy a múzeumban megengedték, hogy édesapámnak a dolgait kimutassák, és hogy ne menjen feledésbe mindaz a dolog, ami ő annyira szerette, egy életen keresztül gyűjtött és cirkusz dolgokat vett össze, hogy tudjuk folytatni mink. Sajnos nem tudjuk folytatni, mert egészségi viszonylatért. De máskülönben mink mindig a cirkusz emberekkel összekötetésben vagyunk, és mindig beszélünk telefonon, legyen Kínába, vagy legyen Amerikába, vagy akárhol. Úgyhogy köszönöm szépen a meghívást. Sajnos én nem tudok ott lenni, egészségi viszonylat a probléma. De ki tudja, talán a jövő évre. Nagyon örventem, hogy tudok beszélni veletek így, legalábbis a telefonba, és meg tudom köszönni mindazokat a dolgokat, hogy együtt lehessünk, így beszélhessünk egyik a másikáról, és a cirkusz megy tovább. Az előadás az megy tovább, az úgy mondják, nem? Nem áll meg sose. Na jó van. Köszönöm szépen, viszontlátásra, és meg vagytok hívva itt Amerikába, ha akartok jönni egyszer, itt nagyon szívesen várlak benneteket. Viszontlátásra.